Emlékszel, amikor az utcákon még ilyen taxik jártak? Volvo 240 GL. A sofőr rád mosolygott a visszapillantóból, útközben barátságosan beszélgetett veled, és tudtad, hogy időben odaérsz. Most ez az érzés újra itt van, csak épp vitrínbe való méretben. A Valley 1.24 méretarányos modellje igazi időutazás. A korhű részletek, a nyitható ajtók, a súlya, mind azt suttogják, régen más volt az autózás. Ha éppen egy taxira van szükséged, megtalálod a modellauto.hu-n. Stoppold le gyorsan, mielőtt még más megy vele haza.